minden ismert neuromuszkuláris bénító vegyület szerkezeti rokonságban áll az acetilkolinnal. A terápiásan használható szerek valamennyien a posztjunkcionális blokkot okozó, vagyis a motoros véglemezen ható vegyületek közé tartoznak, az idegimpulzusokat és az acetilkolin hatását egyaránt felfüggesztik. Ez a gátlás kétféle mechanizmussal jöhet létre. Depolarizáló izomrelaxáns alkalmazásakor a véglemez és környéke a hatás következtében tartósan depolarizálódik, ezért válik az ingerület hatástalanná. A szukcinilkolin depolarizáló izomrelaxáns. A depolarizáló izomrelaxánsok az acetilkolinhoz hasonlóan megnyitják ugyan a nátriumcsatornákat, de azok normál működését megakadályozzák. Hatásukban két eltérő mechanizmusú fázis különíthető el. Az első fázisban a hatás olyan, mint az acetilkolin hatása akkor, ha a szinapszisban jelentős mennyiségű kolinészteráz bénító is jelen van. Az ioncsatornák megnyílnak és rendszertelen, finom hullámú izomrángások jelentkeznek, ezt hívjuk faszcikulációnak. Ahogy a depolarizáció végighalad az idegsejten, ezen vegyületek esetében rendkívül gyorsan, elmarad az akciós potenciál generálás, az izommembrán tartósan depolarizálódik. Ebben a fázisban kolinészteráz bénítók jelenléte az izombénító hatást fokozzák. Ezt követi a második fázis, melyben a membrán ugyan repolarizálódik, de a felszabaduló acetilkolin nem fogja újra depolarizálni azt, így az izom elernyed és bénul. Ez az úgynevezett deszenzitizációs blokk. A depolarizáló izomrelaxánsok közül csak a szuxametónium hatóanyag használatos klinikai alkalmazásban, melyet Daniel Bové állított elő először 1949-ben. Emberben átlagosan testtömeg kilogrammonként 0,5-1 mg intravénás beadását átmeneti faszcikuláris izomrángások követik, főleg az arc és a hasizmok területén. A bénulás a végtagi és a nyaki izmokban kezdődik, ezt követi a légzőizmok bénulása, utoljára pedig az arc és a gége körüli izmok bénulnak. A hatás a beadást követő 1 percen belül alakul ki, és megközelítőleg 5-10 percig tart. Rendkívül rövid hatástartamának oka, hogy a vérplazmában és a májban is előforduló plazma, vagyis pseudokolinészteráz nagyon gyorsan hidrolizálja kezdetben szukcinil monokolinná, melyből borostyánkősav és kolin keletkezik. Ebből kifolyólag az intravénás szuxametónium csak egy kis százaléka éri el a neuromuszkuláris junkciót. Mellékhatása, hogy a szíven dózistól függően paraszimpatikus és szimpatikus izgalmat, bradikardiát és nagyobb dózisban tahikardiát egyaránt okozhat a muszkarin és nikotin receptorok izgatásával. Szívritmus zavarok is előfordulhatnak. A gyógyszer hiperkalémiát okozhat, mely különösen égési sérültek ellátása során, koponyatraumák után és veseelégtelenségben szenvedő betegeknél oly mértékű lehet, hogy keringés megállás is előfordulhat, ennek valódi mechanizmusa azonban sajnos nem ismert. Alkalmazása után a betegek gyakran panaszkodnak izomfájdalmakról, mely kellemetlen mellékhatás műtéti körülmények között alkalmazott szuxametónium esetén küszöb alatti tubokulárin dózisok előzetes adagolásával megelőzhető. Hisztamin felszabadító hatása nem számottevő, a szembeelnyomást azonban emelheti. A szuxametónium viszonylag ritkán, megközelítőleg 50 000 alkalmazás során mindösszesen egy esetben előforduló, de rendkívül veszélyes mellékhatása a malignus hipertermia. Az örökletes hajlamú mellékhatás, mely leggyakrabban a rianodin receptorgén pontmutációjából fakadóan a szarkoplazmatikus retikulumból kialakuló fokozott kálcium-ioni kiáramlás következményes folyamatai révén, főként inhalációs narkotikumok, azon belül is a halotán és az enflurán alkalmazásával együtt képes manifestálódni, fokozott izomtónus és extrém magas, akár 43 Celsius fokot is elérő testhőmérséklet emelkedés formájában, amit aritmia és cianózis kísér. Kezelésére a hidantoin származék dantrolen alkalmazható, ennek hiányában a kórfolyamat 100%-ban halálos. A szuxametónium interakcióba léphet helyi érzéstelenítőkkel, így például a prokainnal, melyet szintén a pseudokolinészteráz bont, ebből következően ugyanazért az enzimért vetélkedik a két vegyület. A szívglikozidok és a szuxametónium együttes alkalmazása veszélyes szívritmuszavarokat okozhat.